Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 8-a a Magyarország-Finnország túrámnak a 9. napja van, ha jól számolom. Tegnap némi technikai problémáim voltak, jobb oldali fékem föladta a harcot, és így némi kitérőt kellett tennem, hogy egy új féket beszerezzek. Úgy tűnik ez a dolog megoldódott. Valószínűleg ma lesz az utolsó napom itt Lengyelországban, és hát ezen a szép beachen aludtam. Ezen a helyen. Jó kis éjszakám volt. Összepakolok, aztán nekiindulok a mai napnak. Biciklis útvonal vezet végig egészen délkelet Lengyelországtól északkelet Lengyelországig. És itt láthatóak, hogy milyen érdekességeket lehet útközben látni. Bővebb információt itt a greenvelo.pl-en lehet. Majd én is megnézem. Azért emlékezzünk meg a folyóról is, ami mellett voltam, ez a Biebrzra nevű folyó. Nagyon kellemes, tiszta vize van. És a folyó keresztezéstől rögtön kavicsos út visz. De hát egy természetvédelmi területnek elnézzük ezt. Azért remélem nem csinál ebből rendszert. És vannak ilyen bringás megállók. Végre nem túl sok volt az úton. Úgy néz ki, ez valami kiemelt bringás környék, ugye látszott a táblából. Hát tök jó. Itt meg tehénkék. Elég sok van ezen a környéken, lehet ebből élnek. És mindjárt aszfalton leszek a 6,5 kilométeres poros út után. Táblázva is van bicikli út, ilyen kis bicikli jelekkel. Egy a bálacsomagolás ott a földön. És egy bicikli túrázós, szintén fölcuccolva. Zsilip. Érdekes. Egy konstrukció. Aha, itt lehet zsilipelni. Hát lehet elbúcsúzom a folyótól. Már még itt van valami része. Aha, ez lehet a másik. Nagyon szép reggel van.
Szegény Nyuszi pont elém kanyarodott ki egy 5-10 méterre, csak mire a kamera bekapcsolt, addigra eliszkolt messzebb. Hát ilyen előnye is van a bringás kirándulásnak, hogy azért az ember viszonylag csendben van. Őzet, nyulat, ezt-azt nem, mókust nem riaszt meg az ember. Szóval az a kis narancssárga mutatja itt a biciklis útvonalat. Volt több is, lesz ott is, ahogy látom. Green Velo útvonalán egy újabb megálló lehet, vissza is fordulok, mert még WC-ket is raktak. Olyan kis kulturált hely. Ez a beleszámolva az indulási helyemet, mert ott is volt egy ilyen. 15 kilométeren ez a harmadik ilyen biciklis beálló. Hát ha véletlenül elvétettem volna a strandolós helyet, ami ugye nagyon jól esett, meg hát ugye kajálni is tudtam, akkor azért lett volna hol aludni. Még itt a következő kilométereken. Ajánlom figyelmetekbe, ha erre jártok. Sebességmérést végeztek. Hát nem sok dolguk van, mert alig jár erre valaki. Természetesen ez a sebességmérés nem olyan volt, hogy ültek csak valahol, hanem ilyen kézi kamerával kinn az út szélén, készen rá, hogy leintse a gyorshajtót. Egyébként is itt Lengyelországban is jobban érződik a rendőri jelenlét, már hogy csinálnak valamit. Egy pihenő. Megálló volt-e, vagy micsoda? De jól nézett ki. Innen már nem is látszik. Green Velo vonalán. És tényleg elég green. Hol a mezők között vezet át, hol meg ilyen erdőkön. Nagyon szép nyugis. És még az út is viszonylag jó, egész jó tempót lehet jönni rajta. Egy bringás, sportás, cuccos. Vége van a jó világnak. Ezen az úton kell mennem. Elvileg Eurovelo 11 kelet. Jó, így azért már nem annyira szörnyű. És akit elriasztott az Eurovelo 11-től, az előző bejelentkezés, az csak pár száz méter volt. Utána megszűnt Eurovelo 11-nek lenni. Lehet ez a másik irányból jött egyébként. Augusztusban. Meg kibereggeliztem még a bevezető szakaszon. Idlibe vettem bagettet, meg sajtot. Pár napra megvan a lemózsia, ha nem találok boltot, akkor is. Lett a folyó. Még mindig Augustovban vagyok. Nem szeretik itt a bicikliseket, hogy ilyen macskakövet raktak végig a városba. Milyen szép kis erdőcske van itt, némi kiegészítőkkel. Itt a városba. Erre szeretik a bringást.
Itt balról egy nagy-nagy tó van, amellett gurulok. Itt is beach. Meg még csúszda is van. Emelkedő tetején pedig kemping. A Suwałki felé menő főút se annyira rossz. Viszonylag alacsony forgalom van rajta. És lehet haladni. Hát kevésbé nyugis, mint az erdei utak, meg a mezei utak, de legalább gyors. Suwałki. Ha minden jó megy, akkor lesz mindjárt víz is. Mintha nem lenne elég, de azért föltöltöm a készleteket, ki tudja legközelebb hol lesz. Két túrázó. Na, hogyha mapi.cz mutat vizet, akkor általában van is ivóvíz. Itt is találtam egy kutat ennek révén. Föltöltöm a vízkészleteket, aztán úsgyi tovább. Megint a Green Velo vonalán megyek. Egy bácsi annyira meglepődött bicikliúton tőlem, ugye elhúzta balra, már neki balra a kormányt, ugye nekem jobbra, átmondom, akkor én is elhúzom balra, akkor visszahúzta, aztán ezt eljátszottuk párszor. Végül mind a ketten jót rögtünk és mentünk a jó oldalon. És kiértem Suwałkiból. Bevezető szakaszon meg egy srác volt, aki annyira bambult lefelé a föld felé, hogy szépen a két kerekem közé jött, nem a bicikliút közepén jött, tehát se balról, se jobbról nem tudtam volna kikerülni. Végül úgy kiabáltam rá, hogy ébredjen föl. Még jó, hogy nem taknyolt el. Ilyen aranyos kis völgyecske. És egyre dombosabb a táj. Egyre dombosabb. És most egy jó kis lejtő. Aztán biztos mászhatok megint. Hogy a nagy gurulásnak mászás lesz a vége. És így is van. Na, egy ilyen tábla már volt az előbb is, 1 kilométerrel ezelőtt. Búcsúzó Lengyelországba egy trájkos kísért rövid időn keresztül az utamon. A helyi homokos strand. Na, sikerült megint a Tutióba belejönni, de ilyen út vezet a határhoz. Homokosabb részeken a 3 kerék 3 fele akar menni. Hát nem mondom, hogy kellemes. Nézzétek el nekem, hogy nem videóztam, de akkor nem lehetne gyerekeknek levetíteni a videót. Jobb lett az út, csak ide meg elvileg nem szabadott volna behajtani.
Gondolom a fakitermelés vagy ilyesmi miatt. Hitek vagy nem. Nem én vagyok az első bringás erre, mert az előbb, sőt itt is látszik, hogy vannak ilyen bicikli nyomok a homokba. Azért szép, még ha szívás is. Azért búcsúzó, még van 9-10%-os emelkedők. Itt vagyok a litván határnál, és valami bögöly köröz körülöttem. Na hát, azon az oldalon kicsit más az út, mint itt a lengyel oldalon. Ez csak egy ilyen kis mezőgazdasági semmi út. Jaj, hát elfáradtam. Azért megtudtam a lengyel táblát is. Na, szia Litvánia! Itt is tó, ott is tó. Hát ez nagyon jó volt ez a gurulás. Minden emelkedőn átvitt. És csak gurultam utána tovább. Nem tudom hány kilométer lehetett, de nagyon hosszúnak tűnt. Itt már a táblán van Kalinyingrád. És van bicikliút, meg biciklisták is. De azok most eltűntek. Na, ott a BMW mögé elbújt egy veterán. Aha. Most már látszik talán. Van egy-két extrábbnak tűnő épület, de nagyon sok romos, meg lepukkant épület is van, mondjuk az a eddigi, meg a másik oldalon van, meg gyárak is, gyárépületek is ilyen lepukkantak voltak. Csak a 145. kilométer. Lassan rámesteledik, úgyhogy valami alvóhely után kell néznem lassanként. Eddig nem sok kecsegtető ajánlatot láttam. Majd kiderül. Na hát ezt a kis sheltert találtam. Vagy abban, vagy itt a környékén valahol a fák között fogok aludni. Lehet, hogy számtalan szebbnél szebb hely van.